A Fidesznek mekkora gondot okoz a Jobbik? Szerintem jelen pillanatban nem okoz gondot. A Jobbik a szocialistáknak okoz gondot, ha csak választási logika szempontjából gondolkodunk. Mert hogyha a Jobbik nem jutna be a parlamentbe, akkor a szocialisták tudnák megszerezni az összes elveszett szavazatot, hiszen a kompenzációs listának a mandátumai a szocialistákhoz vándorolnak. Így meg kell, hogy ossza a Jobbikkal ezeket a mandátumokat. Ez ilyen értelemben közvetett módon segíti természetesen a Fideszt, vagyis azt, hogy legalább két nagyobb erő lesz ellenzéki oldalon, akik osztoznak a maradék szavazatoknál. Én azt gondolom, amikor a kormányzóképesség kerül napirendre, akkor az a kérdés, hogy a Jobbik milyen szakterületen lenne kormányzóképes, ez nem fog olyan mértékben megnyilvánulni. A Jobbik népszerűsége szerintem 10 és 15% között fog mozogni a választásokig. Nagyon sok függ attól, hogy milyen hangulat lesz éppen a választások időpontjában, mikor lesz az. De azt gondolom, hogy a Jobbik egy 10% körüli párt, ami a korábbiakhoz képest, ahhoz képest, hogy többé-kevésbé egy új alakulat, azért ez egy jelentős fejlemény a magyar politikai piacon, ilyen jelentős eredmény nem tudott még elérni a rendszerváltás óta frissen született új párt. Sőt, azt gondoltuk, hogy az volt a tapasztalat, hogy új párttal nagyon nehéz. Igen, itt az a kérdés, hogy olyan mértékben átalakult a politikai rendszer és a pártrendszer, olyan mértékű koncentrálódás ment végig, hogy gyakorlatilag egyetlen domináns párt maradt, és ennek a gravitációs ereje hihetetlenül nagy, de nagyon széles a szavazótábora is. Ebből következően nagyon nehéz egy 3 millió szavazótábort úgy egyben tartani, hogy mindenki úgy gondolja, hogy az igazi alternatíva csak a Fidesz lehet. Tehát ez a kényes egyensúlyozás látható a Fidesz politikusainak a mozgásaiban is, mert azért a Fidesz jobb oldala, vagy radikális oldala, és a Fidesz mérsékelt oldalon lehet, hogy nagyobb távolságban van, mint a Fidesz radikális oldala és a Jobbik, vagy a Fidesz mérsékelt oldala és mondjuk a szocialista pártnak a nemzeti politika iránt érzékenyebb oldala. És a szocialisták ugye most látszik a vitákban is, amik zajlanak az újságokban, baloldali lapokban, elég nagy válságban vannak, hogy mit jelent az, hogy baloldal. Ezeket most látva mondjuk az SZDSZ sorsának alakulását most el fogják fedni? Szerintem nem lehet elfedni. Lehet, hogy kivárnak vele a választásokig, mert ilyen életösztönük van, és félnek attól, hogy ha sokfelé esik szét a szocialista párt, akkor az ellenzéki pozíciójuk is meggyengülnek, de az is elképzelhető, hogy tavaszra, hogyha nem lesznek előbb választások, akkor azért ki fog éleződni a belső harc. Láthatóan most van egyfajta modus vivendi, kötöttek egy békeszerződést, amelyik a költségvetés elfogadásáig tart, de nem látszik, hogy ki lesz az a vezéregyéniség, aki mögé be tudnak társulni. Ne talántán elővesznek újra egy olyan teljesen váratlan kártyát, hogy mondjuk beállnak Bokros Lajos mögé az MDF-fel egyetemben, és még az SZDSZ maradékával, és lesz egy új olajfa koalíció, amelyet már korábban leírtunk. Ezek ugyan nagyon valószínűtlenül hangzó hipotézisek, de olyan sok minden kiszámíthatatlan az elkövetkezendő fél évben, pláne a pártpolitikai oldalról, hogy még ezt sem írnám le teljes mértékben. Köszönöm szépen.